Szeretettel köszöntök minden kedves Zone nézőt. Ma egy történetnek leszünk részesei, én és Peti, Sallós Kovács Peti, aki a kamera mögött áll. Ez egy 50 éves történet, engedjétek el, hogy itt kezdjem el Budapesten ebben a stúdióban. Mégpedig úgy kezdődik, hogy a sportgolf titkos küldetés. 1970-ben valamikor Wolfsburgban, amikor ugye a zenei világot a Led Zeppelin és a Pink Floyd dominálta, összedugta fejét 5 furcsa ember, 5 lázadó, rebellis. Azt mondták, hogy csináljuk már valamit ezzel a Golffal, ami egy nagyon modern, kompakt autó. Valami kis hegyeset faragjunk belőle, ennek a projektnek lett a kódneve Sportgolf. A Sportgolf csapatban a következő emberek voltak benne. Alfons Löwenberg, mérnök, Herbert Horntrich, aki ugye a futómű dinamikáé felelt, illetve a fejlesztő központ vezetője Hermann Hablitzel, illetve Horst-Dieter Schwitlinski, marketing specialista, és a sajtófőnök Anton Konrád. Innen olvasom föl ezt a mesét, hiszen a meséket könyvből szokták felolvasni. Az 5 Volkswagen alkalmazott az egyikük privát lakásában találkoztak, és ott egyeztek meg abba, hogy kéne csinálni egy olyan erős Volkswagen Golfot, ami mindenki számára elérhető lenne, és gyors, és nagyon szórakoztató. Valamint az FIA engedélyével versenyezhet is. Az első lépésként egy prototípust építettek, amely az akkori szintén új Siroccón nyugodott, azon alapult, egy 100 lóerős, rettentően hangos kipufogó rendszerrel ellátott autót, és ez a csapat hamarosan összerakott valamit, amit aztán be is mutattak a Volkswagen fejlesztő csoport vezetőjének, Ernst Fiala professzornak, aki csak annyit mondott, hogy hát nem vagytok normálisak. Akkor már Sportgolf néven futott ez a kis csapat, illetve maga az egész projekt. Addig reszelgették a Siroccót, míg aztán 1975-ben szintén még a Sirocco alapjain bemutatták ugye a Volkswagen vezetőségének is az Era Lessien versenypályán, vagy tesztpályán. Akkor ott már Fiala is azt mondta, hogy ez érdekes lehet. 1975 május végén meg is érkezett a hivatalos megrendelés a Volkswagen részéről, úgyhogy a projekt lendületet kapott. 6 prototípust építettek, és ezek közül az egyik a hivatalos pace-kárja, vagy felvezető autója lett a Nürburgringi 1975-ös sportautó világbajnoki fordulónak, ahol az emberek meglepődve látták, hogy ez egy gyors Golf. Ez hogy lehet ez ilyen gyors? Úgyhogy 1975. szeptemberében az IAA Frankfurtba be is mutatkozott az első Golf GTI, az emberek megőrültek tőle, és 1976-ban be is vezették a piacra. Eredetileg 5000 darabot terveztek eladni, ez hozta volna vissza a gyártási költségeket, de jól mutatja az, hogy a 13.850 márkás autóból, amúgy annyi volt az alapára akkoriban, 5000 helyett végül 461.700-at gyártottak a Golf GTI-ből, az első generációból. És hát ugye mi volt a lényeg? A lényeg az volt, hogy ez egy nagyon-nagyon könnyű, 780 kilós autó volt, fém és műanyag, és volt benne egy 110 lóerős, befecskendezős Bosch Jetronic rendszerrel ellátott motor. Ez innen is a neve, Gran Turismo Injection, ugye a Gran Turismo Injekciónét, azt valamikor a 60-as évek végén a Maseratinál fedezhettük fel először, ahol benzinbefecskendezést alkalmaztak, és innen indult el aztán világhódító útjára ez a 3 betű, hogy GTI. Nem ez volt az első hot hatch amúgy, hiszen léteztek már előtte is, ott volt az Alfa Sud TI,
vagy a Simca 1100 Ti, a Sunbeamnek, illetve a Vauxhallnak is voltak már hasonló autói, azonban ez volt az első autó, amely tényleg elérhetően, megbízhatóan, egyszerűen, költséghatékonyan ötvözte mindazt, ami definiálja magát a hot hatch-séget. Ez volt a legtökéletesebben megformált hot hatch akkor a 70-es évek végén. És ugye innentől kezdődött az a sikász széria, az a sorozat, amely 50 év elteltével, most 2026-ban abba a GTI-be csúcsosodott ki, amit, ha minden igaz, mi is kipróbálhatunk, hiszen ahol ez a történet kezdődött annak idején a Nürburgringen, ami egy versenypálya, 50 év elteltével ugyanott folytatódik, egy versenypályán Barcelona közelébe. Pálmafák, napsütés, Petikém, hajnalba indul a gép, menjünk! Pálmafa, mi? Hát, lehet, hogy ide bukósisak nem fog kelleni, Peti. De Nagykabát igen, van vagy 4 fok, szakadó eső, na mindegy. Ez a mi szerencsénk. Ettől függetlenül a Golf GTI Edition 50 az itt van, méghozzá csak a kedvetekért, csak nektek, csak most Tornado Road szín. Tornado Road. Ugye ez hivatalosan jelen pillanatban, mert lehet, hogy még kitalálnak valamit, jelen pillanatban ez a legerősebb GTI. Nem R, nem minden, hanem a GTI közül ez a legerősebb. Ugye nézzük meg, hogy ugye az a piros kis csík, ami az egyesnek keretezte a maszkját, az most áttranszformálódott egy ilyen Forma 1-es-szerű, már radikális kopoltyúba. Érdekes módon ugye itt nyitva van, itt az olajhűtőhöz, vagy a töltőlevegőhűtőhöz viszi a levegőt, itt viszont nincsen. Ez teljesen zárt, 5 féle színben kapható, és ugye most, majd mindjárt beszélünk a motorról is, de azért jól látszik, hogy ilyen nagyon drámai, de nem annyira, mint mondjuk egy Civic Type R, azért egy picit megőrizte ezt a józan németességét, már amennyire józan tud lenni egy 325 lóerős elsőkerekes autó, de azért nem néz ki rosszul. Azért vegyük észre a kovácsolt 19 colos felniket, nézzük meg a 340-es első tárcsákat, hátul ugye 310-esek vannak, és jelezték az imént, alig 10 perce mondták, hogy valószínűleg ez az utolsó olyan autó, amit gyárilag ezzel a Bridgestone Potenza Race semi-slickkel szerelnek. Ezeket az abroncsokat is hazavágja, majd kaphatóak lesznek, de gyárilag ugye hazavágja őket az emisszió. Ugye, amit tudni kell, hogy 1470 kg az autó, 15 mm-rel ül lejjebb, mint a sima Golf, és hát egy csomó mindent módosítottak rajta. Ugye e fölött még van, van még egy kivitel a Club Sport, ott is vannak apró nüansznyi különbségek, de a teljesítmény nem változott, 5,5 alatt van 100-on, a Club Sport kivitel 270-et, ugye ott kijebb tolják a limitert, 270 km/h a végsebessége. Ugye nagyon fontos, hogy kapott egy plusz alumínium segédkeretet elől, természetesen elektronikusan vezérelt differenciálzára van, az azért kell egy ilyen erős autóhoz, és nyilván a hátsó futómű a hátsó futóművön is módosítottak a sima 8-as Golfhoz képest, ugye erősebben, jobban ki van támasztva a lengőkar, illetve elől is keményebb szilenteket használták, egy kicsit más formájú ugye a kerékdőlés miatt is az alsó lengőkar, illetve hát lengőkar, ugye megferzen elől, úgyhogy az az egy, ami van. Ugye az picit más formájú, keményebbek a motortartóbakok, nyilván átprogramozták a differenciálmű, az elektronikusan vezérelt differenciálműnek a működését is, és ugye a Club Sportnál még egy speciális vékonyfalú titán kipufogó rendszert használtak, ami 15 kilóval könnyebb, mint ez. Sőt, azt mondom neked, hogy ez az, mert ugye azt mondták, hogy a fekete a sima kipufogó rendszer, a titán vég, ez meg az, ez a Club Sportokhoz jár. Hát akkor a jobbikba nyújtunk bele, Peti.
Ugye, ami még más, hogy a gumin és a felnin is spóroltak súlyt, összesen a Club Sport 25 kilóval könnyebb, mint az Edition 50, és nagyon-nagyon fontos még, hogy az még 5 mm-rel alacsonyabban ül, de az apró finomságok teszik mégis megjegyezhetővé. Ugye a GTI felirat az 50, a GTI 50 felirat itt, ugye a küszöbökön bent, meg hát az a tény, hogy ez a legerősebb GTI jelenleg. Különböző trükkök vannak benne, van emóciókkal teli rajt, mikor durrog, csattog, Pops and Banks, ugye? Ezt most már nem fog kelleni utólag megírni. Természetesen van benne ride program, és ugye itt van a géptető alatt a már jól ismert 2 literes turbomotor, az EA888-asnak a 4. generációja. Nyilván tudjuk, hogy a végtelenség lehet tuningolni, de ez így gyári, 325 lóerővel, 420 Nm-rel, és ugye esküsznek rá, hogy merevebb lett a karosszéria, ugye a dőlésszög a Club Sportnál 2 fok elől, hátul 1, a mezeinél 1,33, illetve az Edition 50-nél 1,33 és 0,75 hátul. Teljesen más, ugye a széttartás és az összetartás dinamikus változásait is kicsit megmókolták a keményebb szilentekkel, illetve a finoman más formájú lengőkarokkal. Épp annyi nüansznyi különbség van, hogy esküsznek rá, hogy versenypályán nagyon-nagyon neutrálisan és játékosan viselkedik, mert ez a játékosság az, ami nekem őszintén egy picit hiányzott már a GTI Golfból, már kíváncsi vagyok, hogy ebbe az időben mit tudunk itt kipróbálni. Túl komoly autó lett már az 1-eshez, meg a 2-eshez képest, de az tény, hogy nagyon gyors, kellőképpen menőn néz ki, hát aztán meglátjuk majd, hogy mit mutat talajon. Mit tudunk még mondani, Péter? Fel kéne menni a pályára, meg tudjuk mutatni az üléshúzatot, mert természetesen az is egyedi. Kicsit azért visszahozza a régi idők hangulatát, ezzel a kockás, csíkos húzattal. Ez a mi kameránk, igen. Belülről persze jól ismert 8-as Golfot látunk, ugyanezzel a kezelőrendszerrel, a kormány más, bejöttek ezek a szürkített, nem tudom még eldönteni, hogy ez fém, de szerintem amúgy műanyag. Igen? Szerintem műanyag, de ugye ez is egy ilyen titán színű kilincs. Menni kell vele, Peti, megnézni, hogy adja le a nyomatékát, mennyire használható, milyen széles tartományban, mennyire dolgozik a diffi alád, mennyire húzza maga után a hátulját, ugye a rossz és erős elsőkerekes autók azok húzzák maguk után a hátuljukat, a jó elsőkerekes autók meg ugye elkezdik szépen fordítani a hátuljukat, hogy kicsit rásegítsenek kanyarba. Minden esetre én nagyon kíváncsi vagyok, hogy hát most ezen a vízen valamit tudunk-e vele mutatni. De majd beülünk, azt megyünk. És hát ugye itt van az egész GTI sor. És ha kérdeznétek, hogy mi hiányzik az, amelyik engem a legjobban érdekel, mert ott látod meg, hogy hová fejlődött a Golf, miben fejlődött, és esetleg mi az, amit viszont elfelejtett, vagy elhagyott útközben. Úgyhogy ahogy az 1-es visszajön, abba ülünk is bele, Peti, most pedig menjünk fel, és ígyunk meg egy kávét. Látod, Peti? Csak visszatértek a gombok. Ugye? Ennél, ami jó ki volt találva és működött, ezt kikövetelték maguknak a emberek. Gyorsulásmérő, tájoló. Hát itt van szépen minden, ami kell. A navit azt ki tudja rakni ide középre is. Parkmotor Castelloli. 4164 méter ez a pálya. Amúgy a FIM meg az FIA is elismerte versenypályaként. A leglimitálóbb tényező, ami miatt itt nem tartanak világbajnokságot, az, hogy csak 14 boxa van.
de amúgy 11 kanyar van rajta, azt hiszem 7 jobb, meg 4 bal, és spanyol bajnoki fordulókat tartanak itt, meg hát ez egy ilyen kiképző, vezetőképző központ, pályanapoznak, motoroznak, úgyhogy ez egy valid működő dolog itt Barcelonától alig 40 percnyire. 14 méter széles a célegyenes, 12 a pálya, és olyan versenyzők rajzolták meg, mint Carlos Checa vagy Dani Pedrosa, úgyhogy azért ők azért valamit tudnak. Jó, ebből is látszik, hogy alapvetően ez inkább egy motoros pálya, de tökéletesen megfelel most nekünk. Hát én úgy gondolom, hogy figyelj, ugye nekem ez egy picit egyszerű, egy GTI Golfba, ugyanez a kis előválasztó pöcök tulajdonképpen, de van hova eltenni a telefont, úgyhogy ne csúszkáljon. Szépen így le is tudod nyomni, nyilván ha nem lenne tokba, akkor azért jobban beférne, és akkor töltené is szépen. Van 2 Type-C-nk, és hát természetesen a vezetési profilok között a sport mellett megjelenik a Special Nürburgring, ugye? Ebben a vezetési profilban a jármű komponensei a Nürburgring Nordschleife szakaszán 7:46-ot mentek amúgy vele, ami a leggyorsabb Golf GTI idő, ami nem egy rossz idő. Különleges vezetési élményt nyújt, minden különleges, Peti, ebbe az autóban. A többi az meg a megszokott 8-as Golf, nyilván beszél magyarul természetesen. Spotify, Air Console, hangzás. Hát ha nem haragszatok, ezeken most én nem mennék végig, mert ugye ez a gyors menü talán ami a legérdekesebb. Head-up displayünk is van. És az ablaktörlő is szépen töröl. ESC rendszer. Meglátjuk, hogy mit engednek itt menni vele a pályán, de amúgy az üléspozíció nagyon jó. Az ülés manuális, ezzel is spóroltak súlyt, ugye azért figyeljünk oda. Hát aztán ennyi nagyjából. Pirosak a pedálbetétek, az kicsit olyan... Jó, hát neked tetszik, de amúgy veszi szépen a lapot, úgyhogy nincsen ezzel gond, ide átalítunk, hogy ez látszódjon, hogy Nürburgring Edition. Igen. Ki tudsz ide pakolni ugye töltőnyomást, fordulatszámot, végsebességet, meg mi egyebet. Itt van a navi. Ez itt a lényeg. Fordulatszám és tempó. Ez lenne a Golf GTI-nek a lényege. Tulajdonképpen ezzel a 3 betűvel azért, ahogy azt elmondtam a bevezetőbe is, ők megalkották ezt a kategóriát. Voltak már előtte is hot hatchek, nem az 1-es GT volt az első, de ez volt az, amihez mindenki mérte magát, és ugyanúgy ide is betört a világító üléstámla. Tudod, a betűk világítónak benne. De amúgy jó. Amúgy így jó. Na majd otthon majd alaposabban a körmére nézünk, de már az R variant. Göbi dörzsöld a tenyeredet, az lesz a tied. Azt mondta, hogy comfort módba kezdjünk, mert hogy tricky a condition, trükkösek a körülmények. Teszek én neked mindjárt komfort, speciálba megyünk. Speciálba küldöm. Speciálba? Várjál, már ki kell kapcsolni, mert jön a csávó, benéz a kocsiból, azt látja, hogy ez úgy, nem úgy van. Megemeli ilyenkor az alapjáratot, remélem ebből nem tűnik fel neki, hogy nem komfort módba fogjuk őt követni. Komfort módban az utcán kell közlekedni, tudod? Ez meg itt egy erre a célra épített versenypálya, Péter, ahol a komfort olyan távol áll tőlünk, mint Bohumil Hrabátó a józanság.
Mert azért jó az elején lenni, mert utána a végére kerülsz, amikor már kicsit megtanulod a pályát. Így van, jó. Fel fog úszni, igen. Like rivers going over the track, that means we have to take care of certain points. From the beginning we just try to get used to the track and try to memorize the most important key points. So, turn 1 already, we have the first river going right over at the apex. Igen, itt van egy keresztül But please stay vízátfolyás. away from the curbs because they are very slippery when it's wet. Van egy olyan érzésem, Peti, hogy sok mindent nem fogunk megtudni a dinamizmusából ennek a gépjárműnek így. A very fast right hand az oké. Igen, kerüljük el a izét. De úgy nyugodtan rámehet. Még a fékre nem kellett rálépnem. Jó, akkor hagyjunk akkor. 5 autónyi távolság. Az egy döntött könnyű. Ez mondjuk arra jó, egy ilyen visszafordító, hogy lásd, hogy milyen a kormány áttétel. Aranyosakat nekik ezt kell csinálnia. Itt is van egy átfolyás, késői érintő, amit ugye nem érinthetsz, mert lecsesznek. Ez itt a 620 valahány méteres hosszú hátsó egyenes, ez hosszabb, mint a célegyenes ezen a pályán. Ugye itt azért motorral ezért ugye 3 kg környékén veszed a féktávot már. Here as well, very late apex, and with all the elevation changes here on this track, you cannot always see the apex when you enter the corner. Késői érintő az ez, és innen már lehet kigyorsítani, lehetne, de hát... Szóval neki ezt azért kell elmondani, mert tudom, lesznek olyanok a kommentelők között, akik... Downhill, quite early braking here for the left-hand corner, and of course, as this is going downhill, the weight of the car pushes you more to the outside, so take care of that as well. Akik ezt majd megjegyzik, hogy de miért így megy, azért, mert nem tudhatja, hogy kik ülnek az autóba, mennyire jártaság. És itt, oké, ezt megjegyeztük, ez is késői érintés. Szóval nem tudja, hogy kik ülnek az autón, mennyire tudják, hogy milyen egy 300 plusz lóerős autó, milyen a személyzték vízen. Igen, itt keresztül folyik a víz. Itt azért be lehet forogni szépen, és akkor kiesel oda. De szépen látszik, hogy hol van az átfolyás a pályán. Once you reach the apex, you open the throttle and also open the steering wheel. Most már talán tempót is fogunk venni, bár nem vagyok benne biztos. You can now also switch to driving mode if you like. You can now switch up to more sporty. Azon már rég túl vagyunk. Please take in mind that the car will of course allow more sliding as well. Hát figyelj. Again here, staying close to the inside. A pálya jó, 8 fok plusz-minusz, 8% az emelkedése, de jó, nagyon jó, meg van domborzat, én ezt nagyon szeretem, nekem a Hermann Tilke-féle pályákkal pont az a bajom, hogy laposak egyszerűen. Hopp, érezted? Ugye nem tud annyi vizet elvezetni a Szemiszli gumi, de hogyha nem pánikolsz be és keresztül engeded rajta az autót, akkor nincs baj. Hát igen, ezek az alapdolgok. Itt is lesz, figyelj! Nem lesz.
Szólt a sebet táblafigyelő, hogy 50. Hol látott táblát? Nem tudom. We then brake hard again for the tight left-hand hairpin. Hát azért a hard again az nem ez. De amúgy nagyon-nagyon érdekes lenne, hogy ez a szemészli gumi mit tud ezzel a kocsival itt ezen a pályán. Azért az biztos, hogy Once you hit the apex, fogna mind a festék. open the steering wheel and slowly go on the gas again. Hát nagyon ezt utól tudnánk érni a srácot. Azért szépen megy. For the downhill section here, also very technical and nice part of the track. Igen, itt lesz most ez, aztán késői érintős, és már lesz a, Handle, steering inputs of course. ez lesz a középen kezdős, késői érintős. Így, We come itt, to the double left-hand corner here. így, és itt vagyunk. Come to the last section of the second lap. So we'll now do on the Hopp, main straight érezted? the switch. That means the car behind me, this little gap will go on the right hand side. Igen, And the last kimegyek. car goes into the gap. The car behind me opens. Hagyjuk itt meg a geppet, hogy az utolsó azt tudjon bejönni közénk. Hát az utolsó, Last car has reached our group again, so on the red one, you can see on the right hand side. The green one will now overtake our group on the left hand side. gyere már, te zöld! Go behind my car. Menjél, bástya. Na, az biztos, hogy egy klapsport. Continue. Hát van egy olyan rossz hírem, Peti, hogy ennél gyorsabb nem lesz. Jó. Majd talán a végén, amikor lemaradunk, akkor egy kicsit meglógatjuk magunkat az övön. And there's a small river. Jó? Itt van a kis átfolyás. Hát semmi. Jó, hát nyilván vigyáznak. Azért kihúzni a kavicsból, össze is teszed az autót. Nagyon csalókám Right hand corner here. a kavicságy, mert az azért szét tudja cseszni a Try kocsit. to use all the space on the track. Így van, használjuk az egész pályát szélességét. Elkapar azért. Van benne akarat. Nincs ezzel baj. Nice and soft steering inputs, of course braking inputs as well on these conditions. We come to the tight hairpin. Try to take care about your vision here. Once you hit the apex, your eyes are already on the outside of the corner. Hát igen, itt az már kifele nézel a kanyarból, ilyenkor dolgozik. Ilyenkor, ha nem lenne kipörgésgátló, a diffi amúgy behúzná a kanyarba. Then trying to be on the inside here at the curb for the cone. Itt kéne bent lenni, hopp az érintő, és itt megengedett ki szépen. Jó van, ne hajtsuk bele a hibába itt ezt bácsit. Braking again for the tight hairpin. A váltó gyors, a fülek lehetnének nagyobbak. Ez ugye a standard Volkswagen The fül. outside cone, you start to steer into the corner smoothly. Then open the steering again at the throttle. A fülek lehetnének nagyobbak, mert így már csak az ujjam hegyével érem el. Én jobban szeretem a nagy, de ez abszolút egyéni szoc probléma. Én megint felismert egy 50-es táblát. Oda célozzunk arra, így. Késői érít. Hát neki köze nincs a csávónak ahhoz, amit csinálunk. Az látszik. Nem akarok rámenni közelebb, az meg. Trying to hit the apex here on the second one for the Így van. left-hander. Ez a késői. Majd már Pityu érintőre is veszi, és már engedjük kifelé, és... Beszúr neki féktávon? Abból azért lenne botrány, nem? Hogy magyarázod, hogy nem abban a módban Hát bepánikoltam. Megmondom nekik, hogy bepánikoltam. Hát egy biztos, hogy nagyon elasztikus az a motor, de hát tudjuk, hogy ez a 2 literes TSI, vagy TFSI, ahogy régen hívták, azért ez egy jó motor. Azért ez egy jó motor, és az önzáró differenciál még az azért jól jön a gyors elsőkerekes autókba is.
Tökömnek fékezünk itt már, ide beengedni, azt oda kicsapni rá a kőre, vissza, bing, bum. Nice braking here for the tight left-hand hairpin. Here also a little bit of banking on the corner, so it's a really nice one. Gyönyörű. Annyira szépen csinálja, egy kicsit megcsúszik, már zár, jó, gyors, jó, ezzel biztos jó köridőt lehetne menni. Meg aránylag direkt a kormány is. Fú, de meghúznám ezt a kanyart, tehát sírná a gumi, így mennénk be a kanyarba. Pattognánk le oda. Ámó. Gyönyörű. Szép. Jó kitalálták, rohadjanak meg, azért jó meg van csinálva. Nem mondom, egy Civic Type-R azért az mélyebben ülsz meg minden, de gyors. Tudom, nem mehetnék csak egy mindent eldöntőt. A nap végén egy hazamenőset, tudod, egy kilépőt. Nem kell tőle félni. Az autó mindig egyenesbe akar állni, Peti, hidd el nekem. Nem bolond. Na, megérkeztünk. So we have the slick tires here in this condition. It's actually astonishing how much grip the car can develop. Hát igen, ahogy jó a grip, meg minden, de hát korcsolyapályán vagyunk. Azért kint 4 fok van, azért, bocs, 6. Azért nincs az a panyol meleg. Ez itt a kései érintő. Ez az. Hagyj előzzem már meg, könyörgöm. Nézd meg, Peti, egy 747-es leszáll közéjük. És fékez. Fél szegény, hát nem tudja. Nyilván sosem ment még ilyen gyorsan. Jó lesz ez a kocsi, hallod, ezt ki kell valahol otthon vinni valami jó helyre. Szerezni rá a szemiszliket. Jó, hát a diffi működését azt megmutatta, jó. Jó lesz ez. Na, most akkor csináljuk azt. Oké, főnököm. Hogy most megmutatom neked, milyen az, amikor az autó nincs 900 kg, az füligére szállt még ezen a vízen is. Szóval, na, ott vannak azok, amikkel most voltunk a pályán, minden, de engem a görcs ezért rángált. Figyelj, 46 vagyok, Peti, nekem ez a fiatalságom, ugye? A 2-es 16 voltos, tudom, a 16 szelepes, csak mi így hívtuk annak idején, Szedicsi Valvole volt, a Viktor barátomnak volt Szedicsi Valvole tipója, nekem volt Kadett GS-im, és azt hiszem a Gábornak volt GTI Golfja. Így verettük mi hárman a nagy éjszakába, tudod? Az volt, mindent vitt, apáddal ketten. De az igazi, az eredeti, ami 850 kg körülbelül, az ez. Ezt már papó melegíti itt egy ideje. Nem bántjuk, szeretjük, de azért megszólítjuk. Jó? Úgyhogy ezzel megyünk most. Peti, ha marad egy kis idő, akkor meg beülünk zokogni abba. Nagyon érdekesek, persze, nyilván szép, meg de nem tudom. De nem jók, meg minden, de ez. Csak ez. Hallom, hogy meleg. Hát, amíg kicserélted az aksit, az be is melegedett. Leszarom én az ebédet, Peti, gyere, menjünk. Dobjuk fel a kamerákat, kockás ülés, húzom, meg! 1979-ben járunk, Péter, még egy év, és megszületek. És már meleg van, és na, tessék. Beülök. 81 kW, 110 lóerő. És már rájössz, emergency cardot vetesszük hátra, gyere, ülj be. Hát a tükröt régen így állítottál, Peti, lehúztad az ablakot. Mi van? Hát ne lógjon bele a mikrofonba, szarom le. Nem divat lapot csinálunk. Ezt beállítottad a tükröt. Így. Azt akkor az ott jó volt.
utána kézzel felhúztad az ablakot. És az volt a nagyon loki, aki tudott így állni, az közben tudta így tekerni, hogy nem látszik, hogy tekeri. Azt hitték, hogy elektromos, tudod? Na, nézd meg, gyönyörűen. 119.950 km van benne, figyelj! Clar, 700 espècies són moltes, 700 amenaçades. En tot aquest temps que no hi ha hagut plans, malgrat Stereoràdio. que eren Amit mindenki utánzott, a golflabda. Kuplungfék, pici helyen, nátcipőbe trükkös. És akkor induljunk meg, Péter. Menjünk ki a versenypályára. Basszeg, ez a váltó. Azt a kurva. Innen jöttünk, innen mi? Kuplung Vajpuha. Jön szembe kolléga. 4-es GT-vel, ez a Tomi volt. Ő végigüli az összeset. Hát fiatalság, bolondságos bátyám. Az autó, ennek az autónak az első szériája 810 kg volt, aztán később már majdnem 850 lett. Hízott. Hát a fék az nyilván, azt tudjuk, hogy az korabeli. Gyere, főnököm. Mi erre? Fizetek. 110 ló, Peti. Ez olyan, mintha 700-al mennél. Zeg. Dobol a kavics, bátyja. Körforgó. Nem tudom, merre megyünk, de menjünk erre. Ez az. Zsák utca 500 méter, ez a miénk. Becsapódunk, Peti. És tényleg, nem hazudtak. Stop, ide kell megfordulni. Hát akkor forduljunk meg. Ő jön erre, és látod, nincs turbó, nincs semmi. Szívómotor. 1.6, 81 kW. Nagyjából 800 kg. Várjál, hogy is van? Hogy? Így. Nem, azért nyomós. Hol van a rükkverc ezen? Így. Engedjük el a bátyját. Gyere. Gyere, főnököm. Gyere. Go ahead. Cigizik meg telefonozik egyszerre. Tényleg? Igen. Figyelj, ez a maga idejében, de most is, hogy érzed rajta, hogy nincs súlya, nincs szervókormány. Hát minek? Nem kell. Ne viccelj már. Ez. Az van. Hogy utolértünk meg itt. Ez egy ilyen nap. És ennek ez nem baj, ennek a motornak. Ez erre van kitalálva. Fájó. És látod, hogy mész ez egy 90, de üvölt a motor, érzed, hogy mocorog az autó, csúszkál ide-oda, hogy amikor beülsz egy ilyen 8-as, mész 170-ekkel, 180-akkal, hogy persze, nagyon jó, nagyon gyors, sokkal jobb, mint bármi más az autópályára, azért nem kéne fölmenni, de most már följöttünk. Sokkal jobb, mint bármi más, de nekem ez hiányzik belőle. Ez a játékosság, hogy a határok sokkal lejjebb vannak egy ilyen autóba, sokkal jobban ki tudod autózni. Ugyanúgy félsz benne, mert tudod, hogy papírból van a bódé, tudod, hogy nagyon könnyű, tudod, hogy azonnal véged van, ha fejre állsz,
De pont ez adja meg azt a veszélyérzetet 90-nél vagy 100-nál, ami mondjuk ott 200-nál van, meg, ahol meg biztos, hogy véged van. Érted? Hogy nekem ez a játékosság, ez a csavart ki a nyakam sztori hiányzik belőle az újakból, meg ezekből, hogy így visszavered kettőbe, kész, bejátszod a kanyárba valahogy. Ott is stop tábla van, de akkor menjünk erre. Majd visszatalálunk, van navink, nem? Mit mondasz? Ott mutatja, hogy ebben Ez? Circuito. Hogy bázzeg, hogy a gázfröccsöt adod, hogy megdolgozol a pénzedé, megdolgozol az élményért. Ott is persze az van, hogy hát igen, elfordulsz, meg van sper, meg minden, de itt azért van meló. Yes! És te vagy a huligán ezek az utakon, úgyhogy 110-nel mész. Isteni jó! Ez a móka, ez a könnyed, amikor így mész, amikor csapkodod, amikor váltasz, alárúgsz, gázfröccsöt adsz, muszáj vagy eltalálni a fordulatot, hogy megdolgozol érte, amikor nehezen adják a sikert, tudod? Ez. Na nekem ez kell. Amikor oda kell tenni magad. És akkor érzed azt az elégtételt, hogy de jót autóztunk most. Amit én egyszerűen nagyon nehezen érzek már a mai hot hatchekbe. És tét nélkül. Azt sem tudom, hol vagyunk, Peti, leszarom. Te tudod, hogy merre kell menni? Itt kell lekanyarodni? Nem mutatja az ábra, nem? Hát Barcelona felé itt kell. Circuito! Nekem ez nekem bárki bármit mond, hogy ezek az élmények. A hülye kanyar, a kis gombkerekeken, gec! Ez lesz az! Nagyon jó. Egy kicsit így Oberdomnak fölfelé megyünk. De hogy ennek kell a fordulat, ez, jaj, annyira imádom, annyira jó. Nem értik ezt meg sokan már. Nem látják csak a számokat, a gyorsulási adatokat, a tököm tudja mit, de hogy igazából a súly, a könnyedség, a könnyed az tud lenni, ami könnyű. Trükközhetsz te akár, hogy a futóművel, megcsináltad te az okos diffit, meg a Magneride-ot, meg az állítható karakterisztikát, könnyű legyen. És egy könnyű autóban egy ilyen 110 lóerős motor is csodát tesz. És fülig ér a szádba meg, és... Erre kell mennünk, Peti. Most már erre jöttünk. Erre? Nem tudom. A tábla nem mutatta? Erre már jöttünk. Aha. Erre megyünk ide lefele. Itt van a pálya. Ott ment a racsni, láttad? Átszaladt az úton. Bátyja! Ez amikor így lebegsz, tudod, hogy hogy valami lesz. Imádom. Itt meg van egy fénytávunk, figyeld. Hát füstöljön, szóljon. Figyelj, 100-szor jobban megy benned az adrenalin, mint ott, amikor így elfordulsz, azt elmész 140-nel. Azt így a víz átfolyáson csinál egy ilyet. Ez a libegő futómű, hangos motor, szűk kis bódé. Figyelj, ezt semmire nem lehet elcserélni. És egyszerűen nem tudom megmagyarázni. Aki tudja, aki nem, az meg higgye el, vagy próbálja ki, érezze meg, akarja az ember megérezni, hogy mi a jó ezekben az öreg, könnyű, kicsi autókban. Kizártak minket, bazd? Bástya. A Golf GTI-vel vagyok, tesó. Elég már neki. Jó, annyit tud, hogy oké. Igen. Passz? Oké. Nem mutatja, hogy...
Jó fejek a spanyolok. Na, és megvan a szaga az autónak, megérkeztünk. Jók vagyunk. Megtettük, amit meg kellett. Golf egy GTI, zseni. Zseni. Imádom. És ilyenkor szépen hagyod egy kicsit jönni, cirimpeljen, meg cöccögjön. Hát, na, jó ez így. Leszarom én az esélyt. Ezek voltunk mi Petivel, innen a Barcelona melletti Motopark Limoncello. Azt hittem, olvasom. Annyira jó ez. Jó a 8-as GTI, Club Sport, S, sok lóerő, izé. De én ezt vinném haza. Figyelj, most nem figyelnek. Ott a foglalni. Minden itt van. Táskámat van. Nagyon akarod, ezt egy nagy nagyméretű podgyásznak feladod. Lába hazamegy. Simán. Innen, sima. Üveggen, nyélen. Ez jó esett. Szeretünk mindenkit, vigyázzatok magatokra. Ha meg lesz a 8-asból, ebből a GTI Edition 50-ből tesztautó, és száraz idő lesz, és ez a gumi lesz rajta, akkor már megnézzük, hogy hány G-vel lehet elfordulni vele. Mert ott már számok kellenek. Itt meg érzésmentesen. Szevasztok! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!